3 másodperc, és utána ott hagyja a másikat. Tehát megdobja, addig tartja esetleg ilyen knee on the belly vagy bármi, és elmegy tőle. Nem akar földharcba bocsátkozni. Ugye ez is egy passzivitás. Jó, tehát ha mindig megdobom, megkaptam a pontot, aztán ott hagyom, és várom, hogy ő álljon föl, elsőre figyelmeztetnek, meg a bíró fogja mondani, hogy gyerünk vissza, akció, és ha te nem mész, meg ezt már másodjára, harmadjára csinálod, akkor ugyanúgy az lesz, hogy passzivitás, intés, pont a másiknak. Jó, tehát ha megdobtad, akkor ott földharcolni kell vele, ez arról szól, földharc. Tehát ez nem judo, nem birkózás, földharc. Tehát a földre vitel van pontozva, de utána földharcba kell folytatni. Jó, a földre vitel is, akkor menjünk végig, mert ugye ebben is ugye többféle pont van, tehát az ilyen ledöntés, ugye, amit takedownnak hívnak, akármilyen, bemész lábra és csak ledöntöd. Ugye, ha megtartod 3 másodpercig, az 1 pont. Ha dobsz egy csípődobást, tehát azt mondom, hogy a egyik lába repül a levegőbe, vagy kisívű a dobás, és megtartod, belemész, akkor az már 2 pont. Hogyha nagyívű a dobás, a szabály úgy fogalmaz, hogy a csípődön vagy a testeden keresztül viszed őt, akár legyen ez egy kategória, tehát egy ilyen vállkördobás, az már 3 pont. Jó, tehát a dobások többet érnek, minél nagyobb ívű a dobás. Jó, ez mind a 2 grappling részben így van, vagy most azt mondom, hogy pankráció és grappling részben is így van. Jó, van-e még kérdés? Nincs. Szuper, akkor... Bocs, még egy. Egy érdekes szituáció, hogyha a dobást te bent indítod, de kikerültök, és mind a ketten kimentek, akkor nem kapod meg a dobásért a pontot, hiszen nem tudod 3 másodpercig megtartani. Jó? Tehát le kell a bírónak fújni, mert kikerültetek. Akkor ugyanúgy nincs pont. Jó? Amikor már ugye nem a grapplingről, hanem az ütés-rugásos részről beszélünk, ott ez lényegesen más, mert ott nem kell a 3 másodperc. Tehát abban a pankrációból már ütünk, rugunk, ugye ha ott megdobom és kikerülünk, teljesen mindegy, mert ott már az akció megvolt, és ott meg fogják adni a pontot, de az más, az délután lesz, ez egy más történet. Igen, itt is van változás. Ha 12 pont a különbség, akkor az automatikusan győztest hirdetünk nyilván, akinek a több pontja van. Jó, tehát régen ez 10 volt, most a 12 pont különbségnél automatikusan győztes az egyik fél. 12. Tehát régen úgy volt, hogy 10 pont a grappling és a pankráció MMA-nál 15, most ez középen megáll 12 pont különbségnél. Jó, a menetidők is szintén kicsit finomodtak. 5 perc a menetidő a felnőtteknél, veteránoknál 4 perc. A junioroknál szintén 4 perc, kadetteknél 3 perc a menetidő. Jó, még lejjebb kevesebb, 2 perc már a gyerekeknél. Jó, de itt most annyira kicsik úgy sincsenek, vagy ha vannak, akkor nekik majd, amíg el nem fáradnak, addig megy. Jó, ha nincs több kérdés, akkor köszönöm szépen, figyeljétek a mikrofont, hogy hova szólítanak, és akkor akit először, az piros felsőbe, akit másodjára, az kék felsőbe kötelezően, illetve ott hátul a falon, ott ki lesznek téve a mérkőzések, hogy hogyan következnek egymás után, tehát azt is lehet követni. Köszönöm szépen, és akkor kezdjük!